Augusztus 1-től alapítványi működésbe kerül a Pécsi Tudományegyetem. A modellváltást az intézmény szenátusa, vagyis a legmagasabb döntési fóruma január végén szavazta meg. Törvény rögzíti a Pécsi Tudományegyetemmel kapcsolatban az Universitas Finkfelkliensis alapítvány létrehozását, amelyet létrehoztunk, megalakult a kuratóriuma. Elnöke pedig Bódis József lett, aki korábban a PTE rektora volt, jelenleg pedig az Innovációs és Technológiai Minisztérium felsőoktatásért, innovációért és szakképzésért felelős államtitkára. Ő az egyetemen pénteken a modellváltásról szóló tájékoztatón azt mondta, több forrás jut az alapítványi fenntartásban Pécsnek. A régi finanszírozás mértéke nem éri el az új 100%-át. A új finanszírozási rendszerben 70%-ot jelent, és plusz 30%-ot tudunk elhozni, hogyha bizonyos ügyekben tudunk vállalásokat tenni, lemorzsolódás, kredit ügyekben, vagy olyan szakok felvállalásában, ami a környező gazdaság fejlesztése szempontjából fontos, nemzetközi esítés, stb. Tehát olyan programokban, amelyekben egyébként mi jók vagyunk, de vannak gyengén teljesítő szakjaink. A munkavállalók kikerülnek a közalkalmazotti körből, de béremelésre és teljesítmény arányos juttatásokra számíthatnak. Eleve lesz a 2x15%-os bértömegemelés. Azért fontos, hogy teljesítményértékelő rendszer legyen mögötte, mert az adja meg a lehetőségét a komoly differenciálásnak, illetve a plusz teljesítmények elismerésének. A közgázkaron már régóta működik ilyen, és imponáló volt látni az ő számaikat. Ezt terjesztenék ki az összes karra, mondta a kuratórium elnöke. A béremelésben az első 15% szeptembertől várható, a második pedig jövő januártól. Bódis József azt mondta, a modellváltás egy hatékonyabban működő egyetemet jelent majd, amelynek tudományos eredményei, együttműködései a helyi gazdaság fejlődését szolgálják majd. Miközben az oktatásban egyre erősebb lesz az intézmény nemzetközi jellege, tovább növelve például a külföldi hallgatók arányát.